Magának olyan idomai vannak, hogy az ember csak ámul és bámul. És akkor mutattam a kezemet, mondom, férnél vagyok. Az a mai világban nem jelent semmit. Mondom, kivéve, ha az embernek muszlim férje van. Levágtatott az emeletről, és közölte, hogy megkérték a kezét interneten. Hát számomra ez kicsit riasztó volt. Odáig eljutni, hogy esküvő, de még nem is találkoztunk. Hát ez olyan kicsit melbevágó volt. Creo que le correspondía a un cubano por idoneidad, que yo soy el elegido y aquí estoy para hacerla feliz. A bevándorlási hivatal úgy vélik, hogy ez egy csinált házasság. Benne van a korámban, hogy neked még lehet még egy feleséged. Nem kettő. 4 vagy 2? It's four. Még jobb. A gond az csak az, hogy lehet, hogy nem lesz esküvőm.